Érettségi előtt álló diákokkal telt meg csütörtökön este a végzős diákok parkja. Ez a japán díszcseresznyefa pedig rájuk a 2019-ben végzősökre emlékezik. A polgármester elmondta, hogy a városban jó alapokat kaptak, és bizonyára jó helyére kerülnek a világnak. Szolnok pedig hazavárja őket. 1243 diák repül ki, nem csak a biztonságot jelentő családi fészekbe, hanem Szolnok városnak is búcsút int, reméljük csak egy rövid időre. Hagyományteremtő módon immár 8. éve állítunk nektek, végzős diákoknak, a Tiszahíd városfelőli hídfőjénél egy facsemetét. Ez a faj elképezi azt, hogy bár nagyra nőttök, a gyökereitek mégis mindig Szolnokhoz kötnek majd benneteket. Szolnok polgármestere és a diákok közösen ültették el a fát, mely diák éveikre emlékezteti majd őket. Ezután a Hild téren folytatódott a rendezvény. Nagyon fájó a búcsú számunkra most igazából, mert vannak nagyon sok szeretett tanáraink, de tényleg nagyon-nagyon gyorsan eltelt ez a 4 év. Igazából ez is söppent meg. Most emlékszek, mint hogyha csak 9. lenne. Szolnokon nagyon jó diáknak lenni, nekem nagyon jó 4 évem volt, a gimnázium éveim a legjobbak eddig életemben. Rengeteg élményt szereztem, rengeteg barátot, rengeteg kapcsolatot sikerült kialakítani. Nekem nagyon fognak hiányozni az elmúlt évek, de hiszem, hogy továbbra is fogjuk tudni majd tartani a kapcsolatot. A téren iskolánként sorakoztak fel az érettségi és felvételi előtt álló fiatalok, akiktől a város polgármestere búcsúzott. Ti mindannyian, akik itt vagytok, belekerültetek egy osztálynapló nevű füzetecskébe, ebből mindenki kap egyet. Ebben benne vannak az osztálytársak, benne vannak a tanárok, benne vannak a 4 év jópofaságai mindenféle szólással, tanári vagy diáki szólással, ami egészen biztos el fog kísérni bennetek nagyon-nagyon-nagyon soká. Én azt szeretném kérni és kívánni, hogy oda kerüljetek az életbe, hova szeretnétek. Azt végezzétek el, és úgy, hogy azt így gondoljátok. Mi pedig azon dolgozunk itt Szolnokon, hogy visszatudjatok jönni ebbe a városba. A végzősök a várostól búcsúzva, középiskolás diák éveiket hamarosan hátrahagyva, színes lufikat engedtek a levegőbe a Hild téren, így köszönve el iskolájuktól és Szolnoktól.